A közös értékek egyfajta kötődést jelentenek egy térséghez, egy településhez, egy közösséghez. Ez jelenthette a helyi értékek felkutatásában rejlő erőt, mondta Orbán Attila, a Tolnamegyei Közgyűlés alelnöke. Hogyha valakiben kialakul az, hogy ez hozzám tartozik, ez az én értékem, akkor már is egy kötődés, oda kapcsolás kialakul a helyi területhez, akár településhez, de így összességében a megyéhez is. És ezt szeretnénk tovább erősíteni, tudatosítani, hogy igen, vannak értékeink, jó néha ezt a sok százat lebontani a helyiekre, de ha mindenki a maga területén tudatosítja, hogy mi az, ami neki a sajátos értéke a maga területén, és ahhoz elkezd ragaszkodni, azt esetleg ápolja, tovább fejleszti, ez egy nagyon erős kötődést jelent megyei szempontból. 2017-ben, amikor a Tolnamegyei Önkormányzat először létrehozta a Váramegye rendezvényt, a Tolnamegyei Értéktárbizottság átadta az értékdíjat a múlt emlékeinek összegyűjtésében leginkább aktív településeknek. Akkor Bátaszék Értéktárbizottsága vehette át a díjat. Mindez arra késztette a tagokat, hogy tovább kutakodjanak a település történetében. Az első sikerrel úgy voltunk, hogy nekünk már az siker volt, hogy felállt egy értéktárbizottság, és hogy úgy láttuk, hogy a mi településünkön, a mi számunkra nagyon fontos dolgok vannak. Tehát elsőként ebben a feladatban vagy felkérésben azt kell látni, hogy az a fontos, hogy mi az, ami a település az ott élők számára fontos és értékes. És hát nyilván az ember a legkönnyebbhez nyúl oda először, ami nem más, mint a nagy értékeink, ugye a templom, romkert, és akkor ezt lehet sorolni. És akkor szép lassan, ahogy haladunk a munkába, rájövünk arra, hogy vannak ott még apróbb dolgok. Akkor nézzük meg, hogy az vajon egy közösség számára, adott esetben a bátaszéki lakosoknak mit jelentett. És akkor ezt elkezdtük akár felhívás formájában is közzétenni, hogy mi örömmel vennénk, mert ugye óhatatlanul is van, ami elkerül az ember figyelmét. Vártuk az ötleteket, hogy legyenek szívesek, segítsenek nekünk, és akkor ez így szépen lassan elindult. Felgyűjtött értékekből jött létre az a kiállítás, mely az addig összegyűjtött 94 elemet mutatta meg az ideérkezőknek és a helyieknek. Azt szeretnénk még mindenképpen megcsinálni, hogy a városon átutazók, a látogatók, hogy ugye mi tudjuk, mert ott van, dolgozunk vele, látjuk, benn van a köztudatban is, jönnek iskolások látogatni, amikor egy-egy csoport bejelentkezik, ők is eljönnek, megnézik, de mi szeretnénk, hogyha tényleg, ha valaki az ország túlsó feléből jön, és csak úgy átutazik Bátaszéken, legyen valami olyan figyelemfelkeltő, ami megállítja őt, és biztatja arra, hogy igenis jöjjön be, kérdezze meg, hogy hova menjek én, hogy ezt megnézzem, láthassam, nyissuk ki, nézzük meg, mert hatalmas értékek vannak, csak le kell érte hajolni, meg kell látni, és ami a legfontosabb, a tudatban fönt kell tartani, hogy ezek működök. Ez a szép hangú harang az egykori Dolina városrész templomában teljesített szolgálatot. Hosszú kutatás eredményeként sikerült kiemelni és kiállítani. Ez egy nagyon nagy kincs, hogy előkerült. Tehát Dolina egy külső település része Bátaszéknek. Régen története volt, de 30-40 éve már nem egy lakott terület. Tehát az emlékezetben megvan, helytörténet megemlékezik róla, beszél róla, de tárgyi dolgaik nem nagyon. Hát nyilván azok a téglák, amik onnan elkerültek, azok valahol tovább viszik ezt, de a harang az itt van fizikai jelenlétében, képvisel egy közösséget, egy vallást, egy olyan tudatot, ami tovább él. Tehát ezt nem szabad hagyni. Dolinán olyan közösségek éltek, melyek leszármazottai ma már bátaszéki lakosok. Nekik, mondja Sági Lajosné, ez még többet jelent. Egy darabot őseik mindennapjaiból.